úgy jön ki ilyen égtelen lárma a torkodon. Még hogy égtelen lárma. Nekem van a legszebb hangom a világon. Neked? A sok elvonítás a 100-szor szebb a hangodnál. Irigykedj csak, tudom, hogy féltékeny. Persze, féltékeny vagyok, igen. Szenteste az összes manónak, de majd persze Mikulásnak is, adni fogok egy nagy karácsonyi koncertet. Elénekelem az összes dalt bizony. Szent Mikulás köntös már csak azt hiányzik. Majd meglátod, mekkora sikerem lesz. Tudod, Daliella a manók között a legjobb énekes. Vele akarsz versenyezni? Nem, szerintem nekem sokkal szebb hangom van. Szerintem meg inkább abba hagyhatnád a butaságaidat, és segíthetnél elrendezni a fát. Mindjárt itt a Mikulás. Te becsegő. Mi van már megint? Olyan érzésem van, hogy a gyerekek látnak minket. Ki van zárva, hiszen ránk fújtad a láthatatlanná tévő varázsport, vagy mégsem? Mert nagyon kényes mondtad, mit csináltál már megint? Én? Végünk! Mindig én? Most mindig mindent elrontasz! Én ezt velem. Ha ezt a Mikulás megtudja... Moncut? Mi van? Nem bújjunk elő? Jó, de akkor lassan számoljuk 3-ig. Jó, számoljunk 3-ig. 1, Igen. 1,5, Igen. 2, 3. Csupában. Sziasztok! Sziasztok! Jól vagytok? Igen. Nem? Hát, na, hogy jól vannak. És ti a Mikulást várjátok? Igen. Huncut? Ezt tudja, te hibát! Az enyém? Miért mindig az enyém? Mert mindig mindent elrontasz! Sosem szugrok el semmit. Igen, soha, és tavaly, amikor több száz gyerek karácsonyfájára üres szaloncukorpapírok kerültek. Az téged is volt. Igen, és tavaly előtt meg fagyítottál a rénszarvasoknak, és úgy megfáztak, hogy alig bírtak repülni. Az teljesen véletlen volt, imádják a fagyit. Tehát tavaly előtt meg kiukasztottad a Mikulás zsákját, és majdnem az óceánba zuhant az összes ajándék. Az is teljesen véletlen volt, én csak... Persze, gyerekek, ő itt Huncut, aki mindig mindent elront. És Kaca, ő pedig Becsegő, aki folyamatosan csak beszél össze-vissza, be nem áll a szája, és összehoz minden butaságot. Persze, nem felejtetted el a varázsport. Dehogy is! Mikor bejöttünk, ráfújtam a gyerekekre mindet. A gyerekekre? A csillag a hajában. Hát rá kellett volna fújni, nem rájuk. Ja, tényleg, hupszi. De figyelj már, a te hibád volt, nem hagytál énekelni. Az én hibám? Igen. Most Móresre tanítalak, gyere csak ide. Igen. Még Vettem akarsz gúnyozni? Igen. Én, aki minden nap jól? Igen. Na gyere csak, most ellátom. Gyere, kapja. Gyere, így. Gyere, gyere. Gyere ide, Muncsó. Én elhagyom a cipőmet is miattad. Na gyere csak, most ide. Na most szépen add vissza, de rögtön, add vissza. Jó, na mindent. Várj. Mi van? Hallod ezt? Mit? Hát a számcsengőt. Igen? Már Megint megvan? hallom, igen. Most én is. Hogy jön a Mikulás. Gyerekek, mindjárt itt a Mikulás. Kérlek, ne mondjátok el neki, hogy bunyóztunk, jó? Mert akkor lefokoz minket, és mehetünk vissza dolgozni a játékgyárba. És nem akarunk megint kerekeket szerelni. Főnökletlen, sokkal jobb munka, azt nem bírnám ki. Szóval mi lenne, ha inkább elfelejtenénk ezt az egészet, és énekelnénk egyet? Jó, ez remek ötlet. Én imádok énekelni, ha énekelek én egyedül. Nem, hát a gyerekekkel együtt. Például, amit ilyenkor szokás a hullafejhes fehér hó. Ez jó? Na, jó. Kezdjük el rajta. Hullafejhes fehér hó, jöjj el, kedves csillagó. Minden gyermek várva vár, hogy a ének hangja száll. Országodban minden jó, jósan a mogyoró. Hozzánk várunk rád, már megint késik. Nem, dehogy is, szerintem már itt is van. Igen. Nem?
Köszönöm. A gyerekekkel már nagyon vártunk, igaz? Ja, igen, vártatok, ugye? Hát én is olyan régen találkoztam már veletek, úgyhogy én is nagyon örülök. És hallottam, hogy milyen szépen énekeltetek. Bizony. Gyerekek. De nekem te gyanús vagy. Igen, nagyon kedves vagy mostanában. Nem, kényelmesen ülsz. Hallgass már! Nekem akkor is gyanúsít valami. Gyerekek, ez a két manó mit csinált, amíg én nem voltam itt? Micsoda? Bunyózta? Mi vesztek össze? Azon, hogy Huncutnak csúnya volt a hangja. Igen, meg a varázsporon. Hé, Huncut fecsegő! Gyertek csak ide! Igen, Mikulás. Gyertek csak ide! Szeretnél valamit? Magyarázatot? Mi volt ez a bunyó? Az úgy volt, hogy én nem fogok mindjárt rájönni, hanem rám kell fogni a varázsporon, és akkor leszek láthatóan, de Áj! Hát így nem értek semmit, ha egyszerre beszéltek. Na hát. Az úgy volt, hogy én nem fogok rájönni, Csöndet! Szégyeljétek magatokat. Hát verekeztek a gyerekek előtt. Hát milyen példát mutattok nekik? Én nem csinálom, Mikulás, de megláttok is, és én kétségbe estem, a varázspor nem működött. De drága Huncutkám, már megjegyezhetted volna, hogy a varázspor csak a manókra hat. Tényleg? Bezony. Látod, ez is a te hibád. Most akkor lefokozol minket. Nem akarok megint gyerekeket szerelni. Na, nem fokozlak le benneteket, mert annál jobban szeretlek. De viszont, na és a másik pedig az, hogy az a játékgyárban ez a kis autókészítés, hát mit mondjak, annyi selejt még az életben nem volt, mint akkor. Na, figyeljetek ide, azért valami kis büntetés kiáll. Büntetés? Bizony. Gyerekek, mi a véleményetek? Mi legyen a büntetés ennek a két manónak? Na? Na, és mit szólnátok ahhoz, hogyha a Huncuk nem kaphatnak több szaloncukot? Nem, inkább a fekvőtámasz. Vagy Mikulás egy énekléssel kiváltani. Utána, miután megcsináltátok a fekvőtámaszt. Jó. Mennyit? Egyet vagy kettőt? Legalább 5-öt. 5-öt. Igen. 5. Gyerünk, azt mondtad állandóan, hogy gyúrsz, aztán nem tudsz megcsinálni 5 fekvőt. Na, hogy gyúrok, csak nem akartam bepiszkolni a ruhában. Na most figyelj már! Gyerünk! Vagy az 5 fekvőtámasz, vagy a szaloncukor. Na? Számom. 1, 2, 1. Egy pillanat, fecsegő? Igen. Te is kezdem. Hát, miért te nem bunyóztál? És énekli. Majd utána. Csináld! Gyerünk. Egy. Na, hát ez... Másfél. Na, 1 és 3. légy szíves. Huncuk, hagyjad, hagyd csinálj. Ilyen hamar kiborultál? Kész. Jó. Mondjuk, hogy megvolt, jó? Jó, mondjuk, hogy volt. Gyerekek, most énekeljetek valamit. Mondjuk, hogy azt a télapóit. Jó? Ismeritek? Ismeritek? Megálljuk. Jó, figyelj. Na, télapó itt van, mehet? Hát akkor 3 és... Télapó itt van, hó a subája, ég a cipője, láng a szakálla, sárság, ferizsák, piros a haja. Jó, gyerekek, ti nagyon ügyesek voltatok, nagyon ügyesek voltak. Igen? Ugye ilyen gyönyörűen énekeltem? Nem is tudtam, hogy te is énekeltél. De igen, idén én fogok Daliella helyett
koncertet adni karácsonykor. Persze, csak ezt jelzik. Igen, és ezt a Daliel azt tudja. Lesírozom vele, nem mond. Hát nem tudom, tudjátok gyerekek, nálunk karácsonykor odahaza nálunk nagy palotámba, minden karácsonykor a Manók adnak egy nagy koncertet, és Daliellának van a legszebb hangja, ezért ő az, aki énekel nekünk. De idén én fogok énekelni karácsonykor. Meglátjátok, milyen szép lesz. Csak azt ne. Manók, nehogy megint kezdjetek veszekedni. Jó? Vagy Mikulás, inkább nincs kedved egy mesét mondani? Mesét? Remek ötlet, igen, utána pedig énekelek. Na, mondjak valami mesét, gyerekek. Jó van akkor. De ugye nagyon várjátok már azért a karácsony. Ja. És szeretnétek ajándékot kapni, sok-sok ajándékot. Hát tudjátok, mit kell tenni? Megírjátok, vagy megiratjátok anyuval, apuval, és kiteszitek az ablakba, hogy eljusson hozzá. És akkor karácsonykor ott lesz a fal. Na! Légy. Na, akkor kezdjük a mesét. Jó? Figyeljetek! Egyszer volt, hol nem volt, hekhedít országon is túl, ahol minden csupa jég. Létezett egy mesebeli birodalom, a csodák birodalom. Ezt a varázslatos birodalmat rengeteg jóságos manó lakta, akik minden évben azon fáradoztak, hogy decemberben a világ összes gyermekét megajándékozzák. Nem csak játékokkal és édességekkel, hanem valami sokkal csodálatosabb dologgal, egy érzéssel. Ez az érzés nem más, mint hit, remény és szeretet. Hát biztosan kitaláltátok már, hogy ez a birodalom a Mikulás csodálatos birodalma. De képzeljétek el, egyszer nagyon régen ezt a csodát a gonosz jégkirálynő megpróbálta elpusztítani, és majdnem sikerült is neki. Óriási hóvírharukat kavart, megpróbálta megszerezni a Mikulás botot, ami jelenleg is az északi sarkon van, 7 lakat alatt őriz. Ebben a botban van minden ősi tudás és erő, ami felvértezi a Mikulást és segítőit, hogy csodákat tudjanak végrehajtani, hogy tudjanak a szánnal repülni, és hogy egy nap el tudják vinni az összes ajándékot a gyerekekhez. A jégkirálynő régen, amikor megszerezte a botot, de egyet elfelejtett, a bot ereje csak a gyerekek szívének szavára hallgat. Csak ott az varázslat így visszaütött rá, és nagyon borulják. Akkor eltűnt, és azóta nem hallottunk róla. Viszont azóta még erősebb lett a karácsony szelleme, és nektek gyerekeknek hála, egyre nagyobb fényben pompázik a Mikulás, és az egész csodák birodalma. És amikor elkezd hullani a fehér hó, ez a tisztaság újra és újra átjárja a szíveket, és boldogságot ad mindenkinek. Na, hogy tetszett? Úgy el vagytok szontyolodva. Mikulás, ez a mese rólunk szól. És én kergettem el a jégbanyát. Igen. Na jó, meg persze te is. Aha. Hát most már ismeritek a legendát, kérlek szépen. De akkor ez a Mikulás, nem az igaz? Hát rafinált voltam én. Több botot is készítettem, ami egyforma. Azért, hogy nehogy valaki megpróbálja újra megszerezni. És elvarázsoltam őket, hogyha illetéktelen kezekbe kerül, úgy járjon, mint ahogy te jártál volna. Bocsánat, Mikulás. Figyelj csak, Mikulás. Itt az idő. Énekelek egy dalt. Csak azt lehet. Biztos vagy te? De még mennyire?
Olyan, mint egy repet. Ja, így kell, csak tudom, hogy féltékeny vagy. Persze, igen. Hát akkor mindjárt meg is mutatom. Na. Nincs valamelyik ötöknél egy füldugó? Akkor sem. Aztán zsebkendő. Tessék. Téli a bújt van, homó a subája, jég a cipője, láng a szakája, zsákzsáteli zsák, piros a maraját. Végre! Köszönöm! Tetszett? Huncut? Ez borzalmas volt. Tényleg? Én azt hittem, hogy szép. Gyere ide, Huncukkám, ne sírjál. Te, ott a zsákomba, hol van a zsákom? Van egy üvegcse, adjátok csak ide. Megvan? Itt van Mikulás. Na, légy szíves, ebből kortyintsál, és akkor csodálatos hangod lesz. Izgat. Tél a bújt van, Állj! Add ide azt az üveget. igen. Lejárati dátum 1861. Kipakolta a zsákomat. Ő volt. A huncut már megint. Én voltam. Ja, tényleg én voltam. Remélem mást nem toltál le. Na mindegy. Én is. Jaj, édes jó Istenem. Ez a 800. Hát ez De igen. Mikulás, hogyha most még huncut nem tud énekelni, akkor nem táncolhatunk inkább? Tánc? És mit táncol? Ez egy nagyon jó ötlet. Hát a Mikulásról legelső slágerét, a millió érzést. Az a Mikulás show, igen. Na, Ezt igen. gyerekek, táncoljanak? Jó, hát akkor Elmondjuk, hogy mi ez? Igen. mondjátok. Na, Jövő decemberben a Mikulás egy óriási showval érkezik, olyannal, amilyet még nem látott a világ. Igen, egy olyan hatalmas mese musicallel, ahol találkozhattok rajtunk kívül az összes többi manóval is. Igen, és megismeritek még Picurt, meg Pukit, meg Cukorkát, akivel mindig együtt eszük a szaloncukrot. Most nem buktál. igen? Úgy hívek. Na mindegy, ott lesz még Krupszi is, meg Elfi a nagyfőnök, meg a csodás hangú, te izgulok, Daniela is. Igen, és ezt a dalt Funky Jegesmedve és Daniela közösen fogja énekelni bizony. Meg persze Stella, aki egy meglepetés lesz. És gyerekek, ki szeretné látni az igazából a rénszarvasaimat? Mert akkor ott azt is megláthatjátok. Na, nagyon remélem, hogy mindannyiótokkal fogunk találkozni. Na de most akkor, jöjjön a tánc! És álljatok fel, gyertek! Gyertek ti is! Oda csak, ja? Szuper! Egyszerű lesz nagyon. Tegyél ezt is. Tapsal kettőnél. Figyelj! Morgás, yes! Na figyelj, most egy kicsit nehezebb lesz. Ki tudja Makarénát?
takarítsátok el a havat. Takarítás. Nagyszerűek voltatok, nagyon ügyesek. Gyerekek, most az a kérésem, hogy most ti énekeljétek el nekem a kis karácsony, nagy karácsony. Jó? Óvónőnik segítene. Na, beszámoljak? Igen. 3 és... Kis karácsony, nagy karácsony, kis üde már a karácsony, ha kisült már idejére, ha tegyen meg melegére. Jaj, de szép a karácsonyfa, nagyobb rajta a sok gyertya, itt egy szép könyv, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Nagyszerű volt, gyerekek! Na, viszont itt most elmondok nektek valamit. Nagyon sok szép képeslapot szoktam kapni tőletek, és az egyik ilyen képeslap, amin egy havas ágon címkék ültek, engem megihletett, és ennek a kis karácsonynak a dallamára én írtam egy verset. Elmondja? Na, figyeljetek, jegyezzétek meg jól! Kis karácsony, nagy karácsony, címkék ülnek havas ágon. Diderekbe összebújnak, ablakimon bebámulnak. E 4 cinke oly picinke elférnének tenyerembe. Szélcibálja tollruhány, hót akarja táplány. A magot szórok a párkányra, hadd egyen a 4 kis árva. Oda szállnak, csitengetik, a sok magot mind megeszik. És aztán telibeggyel a 4 cinke tovarebben, nem törődnek zord idővel, a kavargó hóeséssel. Kis karácsony, nagy karácsony, nem ül cinke már az ágon, és én nektek azt kívánom, legyen boldog a karácsony. Na, hogy tettek? Tanuljátok majd fel, jó? Képzeljétek el, a rénszarvasok repülnek a leggyorsabban a világon. Bizony, mi már repültünk a száddal karácsonykor, és csúcs szuper volt. A rénszarvasaim karácsonykor szoktak a legszebben és a leggyorsabban repülni, tudjátok? Na, tudjátok mit? Eljátszuk a gyerekeknek azt, hogy hogyan szoktunk indulni karácsony estén. Kíváncsiak vagytok rá? Igen? Igen? Na, akkor elmondom, jó? Figyeljetek! Akkor kezdjük! Képzeljétek el a birodalmamat magas jéghegyek között. És a játékgyár bejáratánál ott van a kifutópálya, ahonnan föl szoktunk szállni a rénszarvasokkal. Rengeteg manó sülök, forog, énekel, táncol, és hordják az ajándékot. Ekkor kiadom az utasítást. Manó, készen áll a szán az útra? Igen, Miklós, kész! Játékosztály, minden ajándékot előkészítettetek. Játékosztály. Na, édességosztály, minden csokoládé, minden szaloncukor. Látom, elkészült. Na hát akkor pakolás, nehogy itthon maradjon valami. Tényleg, ellenőrizzétek a rénszarvasokat. Rénszarvas. Rudolf, Rendben. Villám, Rendben. Táncos, Rendben. Peckes, Rendben. Fürge, Rendben. Élénk, Rendben. Püstökös, Rendben. Kupidú, Rendben. Büszke. Rendben. Jól van akkor, indulás, szálljatok föl. Bizony, Miklós, egy kifutópálya is kész. Nagyszerű. Akkor felszállunk a szánra, és kiadom a hajrá, Rudolf! Gyerünk, Villám! És akkor körbeutazzuk az egész világot, és elviszük az ajándékot a gyerekeknek, meg mindenki másnak, és boldogságot hozunk az. Miklós, már annyira
hogy az igazi varázspor hatni fog a hangodra. Mert ha nem, akkor még Nem, akkor hogy ügyes kacot menni fog. Na gyerekek, van egy kérésem. Figyeljetek jól. Itt elsősorban az óvónéniknek a segítségét kérem. Minden gyereknek az hozzáférhetőségét, elérhetőségét, ha van e-mail címét kérjük, juttassátok el hozzánk, mert részt fogtok venni egy nagy sorsoláson, ahol meglepetés ajándék van. Nem szabad elmondani, hogy mi a meglepetés, tehát hát, ha nyer valaki közületek. Jó? bizony, és ne felejtsétek el, hogy jövő decemberben ilyenkor Mikulás show, a csodák birodalma. És hát akkor mi legyen most? Kiosztuk az ajándékot, de először kellemes karácsonyt kívánunk mindenkinek. Na kérem, gyertek, segítsetek Manót kiosztani az ajándékot. Na, kérném szépen, hogy szépen egyenként jöjjetek ki hozzám az ajándékért. Ki kezdi? Gyere, Csillagom! Hát ez az! Jaj, de ügyes vagy, parancsoljál! Ezt csinálni. Kérem a következőt, parancsoljál! Ó, köszönöm szépen, ez ilyen villámgyorsan rólam készült. Jaj! Szervusz, mit Tessék, parancsolsz? babám. Varázspárna. Gyere, jó, gyere, jó. Következik a Johanna. következő. Johanna. Ó, köszönöm. Johanna. Gyere, kicsit. Gyere, kicsit. Johanna. Ide, Parancsolj. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Tessék, Csillagom. Uram. Na akkor itt álljunk meg egy pillanatra. Ha megetted ezt a sok édességet, mit kell csinálni utána? Ő tudja. Jó, és hogyan kell? Mutat. Igen, és mondod, hogy gaja, tudod, mint a maci. Na, az, hogy az legyen. Jaj, de szép, hát nagyon szépen köszönöm, nagyon szép. Jaj. Ó, oda a kis új festőművész. Nézzétek, milyen extra klasszikus, látják? Köszönöm szépen, drágám. Ó, kettőt is kaptam, nézzetek! Na, Manók, lesz dolgotok, ha hazamentünk a északi sarki palotába, kitenni ezt a sok szép képet a falra. Én is köszönöm. Hű, várjál, megnézem. Azt a mindenit. Egy repülő mókus. Földafán, jó, köszönöm szépen. Köszönöm szépen, aranyom, parancsoljál. Ilyen gözdökkel. Szervusz. Hogy az nevezséggel. Ki nem kapott még? Ágó, menj! Drágám. Tessék, parancsoljál. Jó, elkíséred az ágót. El van. Így van. Uram, hogy azt a egészséggel. Hát gyerekek, mindenki kapott? Nem, az a még nem. Az a térdod a támasztott. Nagyszerű, nagyon szép. Parancsolás. Köszönöm szépen. És most ki szeretne fényképet a Mikulással? Igen, ki akar fényképet? Na gyertek, egyenként, csoportosan. Gyere, drágám. Kukulj.